Egy olyan videóval készültem nektek, aminek otthon szakember segítsége nélkül szerintem ne álljatok neki. Üdvözöllek a videómban, Imre Márk vagyok, és ebben a részben a rozsdás felületeket fogjuk eltávolítani. Ugye már az előző részekben láthattátok, hogy a kocsinak a teteje szét van rohadva. Ez a rohadás időközben kiderült, hogy ez azért jött létre, mert rosszul építették be a kollégák, akik ezt összeépítették, összerakták ezt a mentős jelleget. Hát egy-két hibát elkövettek, csapjunk is a lecsóba. Segítségemre szolgált nagyfatterom, aki karosszéria lakatos mester. Nélküle konkrétan nem jutottam volna sokáig, maximum össze-vissza szétdaraboltam volna a kocsit. Ugye én fényező vagyok, ő pedig lakatos, úgyhogy mindent is megoldunk. Nekiálltam szétbontani a tetejét, mert ugye itt volt teljesen szétrohadva. Levettem a munkalámpákat, ez egy ilyen egybe műanyag volt, és ezek az érdekesség, hogy ezek úgy voltak felrögzítve, hogy csak egyszerűen belefúrták a tetőbe, és ezáltal ugye egyértelmű, hogy szétrohadt, szóval ez még csak nem is pisszentettek oda egy kis alapozót, vagy valami rozsdát átalakított, vagy bármit, ami esetleg mondjuk jó lehet, egy komponensű sprés, epoxid, vagy bármit, abszolút semmi, úgyhogy ezeket én nekiálltam kibontani, természetesen mindent is megint jól odatömítőmasszáztak, még ezt a vezetékkupacot is, ami ez a két lámpának és a tolatókamerának volt bekötve, majd pedig nagyfatter nekiállt szétvágni itt a hátsó részét. Én próbáltam a keze alá dolgozni, amennyire csak tudok, ugye nem vagyok egy nagy meister ebbe a szétvágásba, de tulajdonképpen amit tudtam csinálni, hogy a ponthegesztéseket lefúrtam, itt belül amit szét kellett szedni, azt szétszedtem, vezetékeket és egyéb dolgokat, felszabadítottam neki igazából a helyet, hogy kényelmesebben szét tudja vágni, majd pedig nekiállt szétvágni a belsejét is, mert ugye nem csak a külső lemezt cseréltük ki a tetőnek, ezt a tetőlemezt, hanem a belsejét is ki kellett cserélni, mert szarrá volt rohadva, és a kanyar részét is ugye megvettük, aminek csak a belsejét tudtuk kicserélni, mivel kívül ugye az lett volna jó, hogyha telibe kicseréljük, mert ugye gyári új Volkswagen VW-s elemeket rendeltünk, ez a külső-belső meg kanyaridomok összesen volt 300 €, és ugye a külsejét azért nem tudtuk a kanyarnak kicserélni, mert ott vannak a villogók, amik ugye le vannak fóliázva feketére, ugye az első dolog az, hogy ezek szerintem tök jól néznek ki, hozzádobnak a kocsinak az esztétikai kinézeteihez, plusz pedig, hogyha ezeket a villogókat megbontjuk, le van tömítőmasszázba, be vannak fűzve oda a vezetékek, akkor ezeket megint szétszedni, ez egy eléggé bonyodalmas meló lett volna, utána felragasztani, vagy ne tegyük fel, vagy akkor hogy néz ki a helye, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy ott nem fogjuk megbontani. Ez viszont az egyik kedvenc részem, ez egy tokba került nekem, mert szikra teljesen szétégette a tokomat, tehát végül is úgy látom, hogy megérte. Viszont hölgyek, urak, szeretném megköszönni, hogy megtekintitek a videóimat, és hogy kommenteltek, pozitív kommentekkel láttok el minket, jó tanácsokkal, ötletekkel, hogy hogyan csináljuk az átépítést, hogy hogyan vágjam a videókat, hogy mik azok, amik rosszak, például ez a gyorsított felvétel sok embernek zavarja a szemét. A beépítés során megpróbálok erre odafigyelni, hogy hogyan lehetne esetleg máshogyan, más szögbe és informatívan átadni azt, amit csinálunk és amit csinálok, úgyhogy ezért hatalmas nagy pacsi nektek és hálás köszönet, viszont a narrációtól elköszönök. A maradék egy perchez pedig jó szórakozást, és találkozunk a következő videóban. Na csumi!